Csácsomi csőtészta csokolár és traktorkerék üdv a csatornán, Keeper jelentkezik a következő csodálatos videóval. Hát gyerekek, vannak egy-két, vannak bajok. A krumpli földünket föverte a gyom, mint a szar. Megtrágyázott 50%, gyom 100%. Ugye belepörgettem az időben, annyi történt, hogy a tegnapi malőrt kiküszöböljük, hát ugye itt hagytunk mindent, ugye bealudtunk a traktorba, emiatt történtek dolgok. Úristen gyerekek! Hát nagyobb a gyom, mint a... Hú, hát ettől nem nagyon fogunk szerintem meggazdagodni, nagyobb a gyom, mint a krumpli. Figyeljetek, mindenképpen kellene egy csomó mindent csinálni, többek között az kellene, hogy el kellene ültetni a maradék krumplit, úgyhogy felvesszük az ültetőgépet, és neki is vágunk a maradékot beültetni, utána meg el kellene rendezni a földet, mert vannak itt tényleg komoly problémák. Például az, hogy föverte a gaz a földet, meg még ráadásul meg kellene meszezni. Ugye a meszezést is jó lenne tényleg most már megcsinálni. Azt meg ugye úgy tudnánk megcsinálni, hogyha amit vettünk, műtrágyaszóró valóban működne, mint ahogy elképzeljük. Na, gyerekek, gyorsan a krumplit el kellene ültetni, ugye fönn van a platon, platonról előleg meg is fogjuk tudni tölteni. Van egy kapánk, úgyhogy valószínű meg is kellene kapálnunk a területet. Várjátok egy pillanat, elfelejtettem elindítani az órát, ami annyira nem olyan nagy baj, mert azért tudok visszagyújtani, hogy kb. Mennyi ideje megy, körülbelül 2 perccel megy a dolog. Csak tényleg szeretném tartani ezt a nagyjából 1 órás időintervallumokat, szerintem mindenkinek jobb, hogyha tud vele tervezni. És nem ilyen random össze-vissza jönnek a videók és keletkeznek. Van letaposás bekapcsolva, szóval nagyon nem kell szétrúgatni a kertet. Meg a mindenképpen a meszezéshez, nem tudom, hogy van-e ehhez az MPZ-hez vékony gumi, de ha van, akkor fel kellene pattintani, gyerekek. Hát a végén még tényleg letippom itt ezt a dolgot. Nagyon nem örülök ennek. Jó, befordulunk ide ezerre, aztán döntsük meg a... Ajaj. Na jó van. Gyerekek, vegyünk vissza. Ajaj. Rámentünk a kocsirúgra. Jó van, oké. Hú, egy kicsit izgatott vagyok. Megláttam ezt a kertet, azt nem nagyon örültem neki, megmondom őszintén, de 21%-nyi. Van meg egy kis krumplik. Ja, hát egy kicsit megilletődtem. Sőt, nem kicsit illetődtem, meg baromira megilletődtem, aminek... Hát hogy néz ki ez? Hát ebből nem fogunk meggazdagodni, hogyha ezt így folytatjuk. Úristen, meg jó, hogy tudtunk menni egy kapát. Egyébként nem számítottam ilyen kicsit ugye spontán a videósorozat, tehát beraktam a modokat, és nem úgy raktam be a modokat, hogy hú, jó, majd megkapálom, rakok be egy kapát, hanem most tök így meglepődtem ugye előző részben, hogy jé, van kapa. Ez így tök jó, mert akkor tudunk kapálni. Na jó, akkor veressük neki. Itt fogok menni. Most akkor innen húzok, most a közepén ki fog maradni, csak nem akarok ott még egyszer rávetni ugyanarra a klump sorra. Igen, akkor így végig tipordjuk. Jó, oké, gyerekek. Na! Adjuk neki, Sanyi. 92 krumpli, hát nem is biztos, hogy elég lesz, de azért talán. Utána mindenképpen megyünk a mészért, és akkor megpróbálkozunk egy lemeszezni az egészet. Trágyázni is kellene, ugye trágyázás az valószínű. Azt is meg tudnánk csinálni esetleg akkor, hogyha vennénk műtrágyát, mert akkor ugye le tudnánk vele csapatni. Hát jó lenne, nem lenne rossz, hogyha minél nagyobb hozamot tudnánk elérni ezen a kicsi földön. Mert ugye egy az, hogy van kicsi földünk, meg rettetesen szar lesz a hozam, na hát akkor van a baj. Én úgy gondolom. Mert akkor aztán tényleg nem megyünk a semmire, ha belegondolta. Nem elég, hogy kicsi a föld, de még extrém szar hozam is lesz rajt. Akkor azzal nem fogunk meggazdagodni. Jó, egyébként össze is értek a sorok, hogy semmi probléma. Itt le... Ja, itt egy kicsit, minthogyha... Kicsit, minthogyha maradna kettő között. Jó, szerintem ezt... Jó, mert a krumpli ültetőben maradhat is a krumpli. Na jó, nézzük meg mi a helyzet. Álljál meg, gizét. Nézzük. Jó, van, figyeljetek, itt a szélén maradt egy kicsi, egyébként elég nagy krumpli föld lesz, meg kellene kapálni, meg kellene trágyázni, meg mindenféle csoda dolgot kellene csinálni. Annyi lesz, gyerekek, hogy beviszem a nézőt, most állítottad meg, mi? Hú. Jönnek az első gondok, aztán már kezdünk megijedni, mi?
Jó, gyerekek, hozzá kell szokni, hogy szívni kell ebbe a játékba is, mint a valóságba is. És semmi gond nem lesz, megoldjuk itt a dolgokat, ne aggódjatok. A krumpli földet fönnőtt, de agolsz. Ede. Ide be kéne tolatnom ezzel, mert neki úgyis itt volt a helyed előtt is. Jó lesz itt, jó lesz itt. Szépen engedjük. Most letesszük, jó van. El kellene menni. Majd gondolkozunk egy picit. Hol tudok meszet vételezni? Nem ez az? Ez benzinkú. Itt hol van mész? Ez mi? Water? Water? Hol van a mész, bazza? Ne szórakozzá. Nem látok meszet, tesó. Itt van az állatkereskedő. És nem arra úgy, álljál le, várjál. Aha. Ez inkább, lehet, hogy mégiscsak, aha, ja, itt a mészállomás, jó van gyerekek. Akkor mindenképpen be kell menni, messzet veszünk a izébe a telepen. Ugye mindenképpen fizetünk kell, úgyhogy nem lesz nagy gond. Jó, el kellene menni oda. Meg lehet, hogy kellene hozni valahogy, hát azt nem tudom még, hogy oldom meg. Műtrágyát is, mert akkor meg lenne a műtrágyázás is. Na jó van, először ne is az legyen, először csináljuk meg a messzezést. De viszont vékony kerekeket lehet, hogy fel kéne dobni az MPD-re. Különben elég necces lesz. Nem is tudom egyébként az a messzező, vagyis az a műtrágya szóró, az működik el. Úgyhogy ezekkel mindig először ki kell derítenünk. Csináljuk folyamatosan, meg pörögjünk, mint a trágya szóró. Mert haladni akarok, mert igazából 1356, igaz, hogy körülbelül megötszöröztük a pénzünket, amennyink volt, de hát ezzel még nem megyünk el búcsúba az 1356 eurónkkal. Mert ugye azért is érdemes lenne minél gyorsabban csinálni, nagyobb pénzt keresni, mivel naponta levonódik a napi költség, ugye a gépek és az épületek fenntartási költsége. Ugye ez emiatt is ugye csökkent valamennyivel, mivel tegnap ugye 10 óráig elaludtunk, ma reggelig, és már is nem ott tartunk, ahol voltunk. Eddig egyébként 23 km per órával tud hasítani ez a traktor, ami nem a legbarátibb. Mit akartam még mondani, srácok? Valamit akartam valami fontos. Ja igen, ma nem lesz ugye sorskártyahúzás, minden páros részben van az. Szóval ma nyugiba tudunk dolgozni, amit szeretnénk. Megpróbáljuk minél jobban ki is használni az időt. Gyerek. Nézzük ezzel, remélem, hogy fel tudom venni. Ó, gyerekek! Gyerekek! Az elveszett zsákom! Oda nézzél! Az elveszett zsák! És ezt én nem vettem meg újra. Ugye az előző részben egy darabot vettünk, és szerintem a játék alapba az visszarakja ide. Mert ugye én kiléptem, és ugye visszatöltöttem a játékot, és ez nem volt itt tegnap, mikor kiléptünk. Az tök jó. Az jó. Az abban is jó, mert így legalább nem történik az ugye, hogy elbúgolnak a tárgyak, és akkor így Istenek nem találnánk. Ez tök jó, az jó. Na, de viszont ez remélem, hogy ezt fel tudom menni, mert ha nem, akkor nagyon rácsesztünk gyereken. Akkor nagyon rács. De ez egy három pontos csatolója van, pedig a képer nem úgy volt megjelenünkbe. Érdekes, de fel is tudtuk venni, nagyon jó. Viszont ezt a magot is valahogy el kellene vinni, nem tudom a kabinba, vagy valahol el tudom berakni. Ezt jó lenne elvinni a magukra. Ez jó lenne. Jó, azt ide rakom, jó? Ez érdekes. Valahova dobjuk már fel, ezt ne kéne vinnem. Rárakom a idejére a vonó kutyafejre, rádobom gyerekek. Ó, jó van, ez itt jó helyen van, nem? Csak nem esik le. Oké. Okay. És amire szükségünk van... Az izé. Jó, menjünk. Majd figyeljük, hogy nem esik le az a mag. Ezt visszük haza, berakjuk a izébe. Berakjuk a ajtába, vagy valahova. Műhelybe. Arra még szükségünk van, figyelj. Szegény ember vízre főz gyerekek, úgyhogy... Muszáj. Ezt tudjuk mosni a gépet gyerekek, olyan koszos, mint az állat. Na, akkor elmegyünk, és... Hú,
Ugye voltam, várjál, itt ugye az forgalmi akadály mindjárt, úgyhogy megpróbálunk, hogy megfordulni, hogy az Audi csávot, azt persze a fazon fejére úrival menni kell, mint a szél. Megnézem, hogy van-e, ez tök jó állat a magot fenn, jó van. Kicsit ilyen idején, jó van az úgy módszerekkel csináljuk a dolgokat, mert máshogy nem tudjuk. Meg kell nézni, hogy erre nincsenek-e vékony kerek, letapossuk a saját izeinket, saját krumplinkat szerintem így, hogyha ez meg volt. Hoppá, elvesztettük a zsákot, jó, semmi van. Na nézzük, hogy mi van itt. MTZ, konfigurálás. Van vékony kerekünk? Keskeny gumik, jó. Tök jó. Keskeny gumik. Elvileg ez ennek működnie kell, ugye? Remélem, hogy igen. Ja, le is választott ezt közben. Ezt kapcsoljuk fel. Hozzuk a zsákot. Ez egy zsákot így cipelgetem, te hallod. Egyébként tudnám dilitelni, és nem tudom, 90-be kerülhetne a franc. Nem akarom eldobni. Csak az a baj, hogy ez olyan nehéz vinni, hogy egy őrület. Nem tudom, hogy vigyem. Jó, valami lesz, nem? Na, azért nagyon nem kell fordulni ezt, akkor talán nem fog elveszni. Na, veressük neki. Föraktuk a keskeny gumikat PR-metedéshez. Kíváncsian várom egyébként a következő sors kártya az mi lesz. Vannak nagyon extrémek, nagyon veszélyesek. Örülnék neki, hogyha lenne több földem már, mert ugye például bukhatom is a földemet, meg bukhatok gépemet is. Meg bukhatok ilyen 25 ezer eurókat is, ami eléggé fájdalmas lenne, ilyen mínusz. Úristen, ez pénzbe került, ez nem volt olcsó, ez a keskeny gumi, gyerekek. 850 valamennyire levitte. Nem tudom, mennyibe került? 600 körül? 500 vagy mennyi? 500 vagy 600-ba került? 500-ba, ja, 500-ba került a keskeny gumi, nem baj. Semmi gond, gyerekek! Minden tökéletesen működik. Tervszerűen csináljuk a szituációt. Harmadik rész is már kerestünk, gyerekek, ha belegondoltok, egy csomó pénzt. Nagyeteget, nem is tudom mennyit. A pioníros zsák az meg, pioníros zsák az meg el akar esni. Figyelgetni kell állandóan, de jó. Ja, kerestünk körülbelül 500, nem, 400 eurót, meg van egy elvetett krumpliföldünk, úgyhogy azért, hogy haladunk, meg van egy zsák krumplink. Jéha, nem halunk. Jó, el kell menni mészér, le kell messzezni akkor a földet, remélem, hogy még ilyenkor is lehet. Ki fog derülni, srácok, ki fog derülni. Nem ilyenkor kellene elvileg, hanem izékor kellene, vetés előtt kellett, de szerintem a játékon belül annyira mindegy neki. Ajaj. Ne, úristen, majdnem nekem jött. Itt meg föntartom a kocsisort. Jó, hogy ezek nem erőzgetnek. Itt ment neki a Brian múltkora ide, nem a fának valahol. Valahol a sirambában. Jaj, dik. Milyen hülyeségeket kitaláltam, nem? Az a baj egyébként az ilyen nagyon komoly RP-vel, hogy rettentő koncentrációt igényel, és közben jön valami, akkor nagy baj van. Jó, várjál már. Ott lekapcsolom, ne csoroljon, ne zarogjon. Izé van, ezt a zsákot... Figyelj, nagy van, fönn van a fa még. Figyelj, ezt a zsákot ide teszem. Ez itt tök jó helyen lesz, nem? Ide raklapra tessó, figyelj. Hát mondom, a raklapra hát beázik, meg tönkre megy. Jó, oké. Okay. Nézzük, itt van valahol egy kapa, nem? Van itt valahol egy kapa. Jaj, de gyerekek, egy kapa, te hülye vagy. Vettél egy kapát, komolyan, a farming szimulátorban, ahol 100 milliós gép, 100 ezeres gépek vannak. Jó, a kapát hova tegyem? Ezt beviszem a izébe, házikóba, várjál. Ide teszem a kapát. Ide. Jó, helyen van itt a kapa. Oké, nem veszik el. Nehogy elveszed. Oké. Jó, ez itt maradhat, lesparizom vissza, hogy ne, ha elindulok vele, nehogy elfeledkezzek, mert képes arra a keeper. És miért nem akarja itt pedig. Na. Érdekes, nem sparizza a fát. Megmozdítom, hát ha egy kicsit, akkor igen. Mi a szarja, nem sparizza a fát? Na jó, van, ott rohadt meg. Ott rohadt meg, érted, hogy megoldja a képet. Ja, el kell vennünk akkor a TS telepre. Egyébként lehet, hogy fogunk majd területet rendezni, mit tudom én, aszfaltosukat innen kivezetni, meg ilyesmi. Ugye van ebben a jár, 19-ben már van ilyen lehetőség, sőt, domborzatot is változtathatsz.
De most egyelőre el kell menni mészél. Lehet, hogy hülyeséget beszélek, néha sónak mondom, nem tudom miért mondom sónak. Vár lehet, hogy egyszer sem mondtam sónak, de annak gondolom. Úgyhogy vannak gondok. Jó van, csaptuk neki gyerekek. Jó, üzemanyaggal nincs gond, de egyébként az állaga viszont elég gyorsan roblik, ha megnézitek, úgyhogy érdekes. Ezek a vékony kerekekkel egyébként szerintem ekét meg ilyen komolyabb jármű dolgot nem kell rángatni, de hát nem is nagyon akarunk egyelőre. Földet kellene majd megnézni, hogy mennyibe kerülnek, hogy ugye mégis tudja az ember gondolkodni róla, hogy mit hogyan menjél. Jöhetünk, mehetünk. Le lesz mosva a kerék. És tényleg lemosta a kereket? Komolyan, de vicceljék. Nem mosta le. Lehet, hogy tisztább egy kicsit. Na, hol van a só? Hol van a só? Melyik az? Só? Mész, látod? Rá, belebeszéltem magamba, hogy só, aztán nem só. Egy idővel odébb. Otta. Jó. Jaló, sziasztok, jöttem ezzel menni. Nem maradok itt, bazzel, nem az enyém. Nem az én területem, sajnos. Olyan kicsi esély van, ahogy megkapjam. Kétszer kell, nem is tudom 20-at dobnom egymás után, akkor kapom meg. Itt vannak ezen nehézségek. Aha, itt csak mészik, jó. Mennyibe került? 50. Jó, nem volt részes, 50-be került. Megyünk aztán, lemeszeljük. Kerület. Jó, mert nincsen olyan messze. Kapukat nyitva hagyom, ott rohadjon meg. Tökéletes. Remélem, hogy ilyenkor is hat neki még az a messzezés. Időközi szántás, az nem tudom hány vetésenként kell. 3 vagy 4, vagy hogy van? Lehet, hogy ezt be lehet állítani, ugye? Én default-on hagytam, úgyhogy nem nagyon akartam ezzel trükközni, meg semmi. Ugye leküldjük. Nem is tudom, hány a 7 méteres szélességbe tud ez. Hát jó, ennek a földnek bőven elég lesz az. Na. Most egy kis külső életbe váltunk, hogy lássa a bivar. A 280 liter az hamar fog párvagni ebből. Kinyitott. Bazeg, a kis reteszt ki kellett kitni rajta, hát beszarsz, nézd már meg, figyelj rá. Figyelj, a kezdet csak kinyitotta a működik, és ezt nézd, ez a kinyitás. Menjen a francba. Hú, hát ez nem is olyan kicsi. De már 85% hülye vagy. Jaj, de. Ez a fordulatok árban, gyerekek. Ez nem véletlenül volt olcsó, ugye? Gyerekek. Hát szenvedés az élet komolyabb oldal. Meg még akkor kapáljak, te Isten. Valahol itt megindulunk. Kilenc, négy, három, kettő, egy, zéro. Jó. Mehetünk vissza. Még egy fordulóért minimum. Hát ez egy ilyen játék, gyerekek most. Ilyen szivatásom vagyok. Nem baj, gyorsan megfordulom, most már nem kell nyitni a kapukat. Figyeljetek, ez van. Ezt kell szeretni. Itt tudunk pénzt termelni. Nem tudom, hogy ez a messzezés az jót tesz-e ilyenkor. Lehet, hogy akkor a hülyeséget csinálnak, fogjátok a... Mert ezt izé előtt kellene, bazzá, kulti előtt, vagy pedig talajművelés előtt kellene, nem? Vagy esetleg utána, nem tudom, lehet, hogy nem ebbe a fázisba, de minden esetre legalább megtörténik, legalább következőre nem kell megcsinálni, ahogy van. A liter, vagy kiló, vagy nem tudom mi. Jó, mondjuk ennek az MTL-ének nagyon... Sokat nem is lehetne adni. Hát remélem ezzel meg fogunk gazdagodni, gyerekek, ezen a krumplén, érzem.
Kézzel szedni krumplit vörörbe, bazze. Az meg egy izé lesz, az egy nagy flash lesz, úgy érzem. Kézzel krumplit. Az a gond egyébként, nem tudom, hogy bele tudom-e majd tölteni. Sőt, valószínűleg nem fogom tudni beletölteni. Abban platos fordba. Vágod. Úgyhogy azzal nem tudom, hogy ezzel ki fogok-e békülni, vagy hogy fog ez működni. Ott van egy szalra, gyerekek, még egy körre el kell vennünk mindenképpen. Hallod, a méz rágja ki, bazza majd ezt a krumplit. Legalább bizony, olyan finom lesz, halljátok, lesz egy kis csodálatos bukéja. Negyven százalék, harminc hat, ne, harminc, huszonnyolc, huszonhat, huszonöt, húsz, tizenkilenc, tíz, nyolc, hét, hat. És pont jó volna, pont kifogyott. Megoldod. Jó, már egy az elég lesz ám neki. Várjátok, megnézem, hagyom járni is a traktort. Megtrágyazok. 50% gyom, és nincs az, hogy mézt igényel. Jó, hát ez mindenképpen jót tesz neki, gondolom a következő. Nem tudom, a meszedés az... Ja, biztos jót tesz neki. Egyébként. Egyébként van egy nagyon jó... nem tudom, hányos van? Hogy kell előhozni? Van egy nagyon jó tutoriálunk ám. Azt hiszem, hogy ez. És ugye, hogyha meg tudod nézni, és ezt nagyon ajánlom mindenkinek, csak kérdésed van, baromira meg lehet nézni. Elnézést. Ó, bazza. Nézd, hogy nyomírtó. Messzett raklapjával vásárolhatod a boltban. Nyomírtó raklapjával vásárolhatod a boltban. Nem erre gondoltam, hanem van egy olyan, hogy a hozzámot, hogy mi növeli és mi nem növeli gyerekek, az egy roppant érdekes, ezt gyorsan megkeresem, mert az szerintem az mindenkinek érdekes tud lenni. Terülvas, általáros, na, ez jószág. Erdészet. Pénzkeresés, bolt, nem tudom hol van bazza most meg. Nem találom. Van egy, hogy pont leírja százalékos arányba, hogy mennyi, mi változtat mit. Csak nem találom meg. Csak nem akarom nagyon húzni az időt, mert most akkor ezzel fogunk tökörészni. Na itt van. Itt van gyerekek. Termésjavítás. 65%-os terméshozam bónusz. Szór ki műtrágyát kétszer, plusz 25% minden alkalommal. Szór ki meszet minden harmadik betakarításnál, plusz 15%. Tehát, hogyha ha 15%-kal növeli a méz, a 25%-kal növeli a műtrágyázás alkalmanként, tehát kétszer műtrágyázó, az már 50%, plusz messzedel, az 15%, tehát ez 65%-ot jelent. 35% hozzá csökkenés elkerülése érdekében pedig gyomlát ki a kártékony növényeket, hogyha bennmarad a kártékony növény, akkor mínusz 20%, ugye. Száncs, a kukorica, burgonya, cukorép és cukorrel ültetés. Ha nem szántasz, akkor meg 15% veszteség. Úgyhogy ezeket érdemes ugye betartani. Hogyha kétszer kellene ugye műtrágyázni, egy növekedés, mármint egy teljes
fázisba, amíg meg nem nő aratásig, meg egyszer, meg mindenképp kell messzezni, nem is tudom, három hozamon, de hát úgyis írja. Meg ugye az a lényeg, hogy a messzezés legyen meg neki, a szántás legyen meg neki, meg kétszer kell műtrágyázni, meg ne legyen gyomos. Ezek befolyásolják. Ezek nagyon fontosak. A gyomot ugye azt el tudod töntetni, hogy szeretnéd, ez a te dolgod. Kapálod vagy, amit szépen szeretne. Ja, erre voltam kíváncsi, hogy egyébként nem emlékeztem rá, úgyhogy bocsássatok meg. Kicsit feledékeny vagyok. Meg hát a százalékokra pont nem emlékeztem. Na, akkor ezek fontosak. Legyen meg. Írja a föld azt, hogy szántva van. Egyébként 50%-ra meg van trágyázva, ugye? Tehát akkor a második kell. Minden meg kell adni neki, akkor van a legnagyobb hozamot. Ha nem adod meg neki, akkor ugye bukod. Egyszer 65%-ot buksz, hogyha nincs meg csinálva messzezés meg a kettő darab trágyázás, meg egyszer 20%-ot buksz, hogyha nincs szánva, meg gyomos. Úgyhogy ez kellemetlen, azért az rengeteg hozombeli különbség. Bár ezt a messzezés szerintem idekor kellett volna, betakarítás után. Sőt, biztos vagyok benne, hát bocsánat érte, hogyha ez most így egy törést akadott bennünk. Az érdekes, hogy a kerék ez nem ér le. De jó, van, oké. Kinyitottam már, na. Meg kell indulni vele, mert úgy fogy belőle, mint az állat, gyerekek. Jó, 50%-ig ne érjen el. Jó, gyors. Jó. És akkor még egyszer végig dörgölünk, akkor elvileg meg is nagyon... Ajjajjaj, de jó. Bocs, hogy külső nézetben nyomatom azt. Egyébként van olyan sorskárta is, hogy csak belső rétetbe játszhatsz a részön belül, csak kizárólag akármi történik, hogy a fejem pöröksz akkor is. Vannak ilyen játék mechanikai módosító tényezős sorskárták is. 20-19, tök jó, meg pont meg lesz, jó van. Figyelj, ezt el is fogom szórni, mert ugye műtrágya kellene, gyerekek, műtrágya kellene. És akkor az a baj, hogy ez rettenetesen... ez rettenetesen sokat zabál. Tehát műtrágyát ide kellene hozni. Na ugye most annyival meg vagyunk, gyerekek. Megtrágyázott 50%. Gyom 100%. Jó, azt ki kell szednünk mindenki. Ki kell gyomtalanítani, meg kéne trágyázni. Ez a kettőt kellene csinálni. Hogy a trágyázás 100% legyen. Jó. Viszont kellene trágya. Műtrágya. Hát a műtrágyát is valószínűleg ugyanilyen ütembe pengeti, tehát akkor legalább háromszor tele kellene rakni. 260 vagy 280 fér bele. Hát akkor kellene legalább egy 1000, hát ugye 1000 liternyi műtrágyára azért szükség lenne. Hát el kell mennünk, gyurukocsival el kell mennünk, gyerekek. 1000 liternyi. Megnézem, hogy mennyi az annyi, hogy tudjuk megoldani. Az a baj, hogy műtrágyát is mindenképpen csak itt tudom megoldani. Műtrágyás zsák, 100 liter, 90-be kerül, nekünk meg van 700. Jó, hát az összesért kell műtrágyát lennünk. Sajnos. Figyelj, nem kér enni, eláll, nincs semmi gond. Ugye, nem tudom, hogy ez olcsóbb lenne. Van messzet tartalma az olajja, csak ugye ezeket nem tudjuk elhozni. Van a gond? Ez 1000 literes, 1900-ért. Ebből 1000 liter, meg... Messzet tartalma, 2000 literes, 450-ért. Ja, csak ugye nem tudod fölpakolni, ha nincsen idejünk, targoncák. Úgyhogy ilyenek olyan problémák vannak ám még itt. Jó, műtrágyás zsák kell. Hát ez összesért, hogy nem tudom mennyiért, megmondom őszintén. 100 liter. Hát mennyire eszi? Nem, annyira eszi, mint a meszet? Meg ki fogjuk teríteni mindjárt, gyerekek. El kell mennünk a verdával, el kell adnunk a fát. És akkor még marad egy kis pénzünk is. Na! Hatra felgyőzni kell!
Muszáj a gyerekek, a teljes hozamot meg kellene szerezni erről a földre, ezekkel a puritán eszközökkel. Ezt megpróbálja a Keeper, talán sikerülni fog, hogy a szántás megvan, messzezés megvan, tök mindegy mikor, nem írja már, nem kell neki. A gyomtalanítást kell megcsinálni, meg még egyszer le kell műtrágyázni, és tökéletes gyerekek a helyzet. Ugye van, azzal tudunk műtrágyát is szórni. Meg kell adni fát, ide kell hozni a műtrágyát. Csak a kézbe cipelhető zsákokat tudom hordani, mert nincsen targoncánk. Nincs homlokra hurunk semmi. Úgyhogy ez egy ilyen kicsit ilyen, tényleg ilyen... Ez, nem is azt mondom, hogy egy ilyen helyi, falusi gazdaság, mert ott is van még egy olyan dolog, amivel fel lehet rakni egy műtrágyás zsákot, vagy van egy rohadt pótkocsi, vagy bármi. Itt nincs semmi. Van egy közel, nem tudom, 100 éves pick-upunk. Talán, ja igen, 100 éves biztos, meg egy, van egy 60 éves MTZ-ünk, ezt ennyi van, meg krumpli tüte, meg egy kapánk, aztán ezzel tudom művelni föl a gyerekek. Jó, se kell adnom a fát. Gyerekek, nincs leködve. Mi van vele? Újjaj. Várjál? Érdekes, nem köti le. Nem tudom, hogy miért, de hál' Isten nem olyan sok marad. Úgyhogy nem veszik el. Elnézést, nem tudom, miért köhög. Semmi bajom, egyébként szerintem azért, mert sokat beszélek, az kezdek kiszáradni, de nincs itt nálam semmi, csak egy monster. Amiben volt egy kort, de lehet, hogy ez is segített. Jó. Tudom, energiaitalt nem szabad, én ne is egyadom gyerekek. Egyébként tényleg egészséges, de a franc tudja. Nagyon jól esik egyébként. Na, csapjuk neki gyerekek, merjük neki vinni az örület. Egyébként egész jó haladunk ahhoz képest ma, hogy még csak szinte a videó felére vagyunk, és tök jó haladunk. Nagyon örülök neki, várj a külső nézet. Oh, happy fétem! Bassza! Happy fétem, hallod? Ez azért emlékeztetett a terhes társaságban, amikor a csávó izé, az a szakállas mókos felrakják a platóra, aztán ugratnak egyet, tudod. Nem tudom, azt láttátok, terhes társaság baromi jó film. Én lassan is veszem ezt a dolgot, mert bajom rendek. Egyébként van olyan, képzeljétek, olyan sorskártya, mindig spoilerezek, de nagyon jó, hogy vasúti pályakarbantartás van, 930, jó, ez ne jó, a műtrágya mindig kelleni fog, úgyhogy lehet, hogy fogunk menni egy párat, megrakjuk a Verdát. Van olyan sorskártya, hogy műszaki karbantartás van, vasútpálya karbantartás, nem keresztezhetsz egy darab simpárt sem. Azt már azért az döfi, nem? Mármint ez tök jó, mert ilyen érdekessé teszi, hogy úristen, nem mehetek át a sinem. Itt se, ott se, érted? És akkor így újra tervezheted, egész részed lehet, hogy tudom én, tök máshogy alakul emiatt. És tényleg ilyen sorskártya van sok, és meg lesz még, amik olyan módon módosítják a játékmenetet, amik nem feltétlenül anyagilag, hanem hozzáállás. Gyerekek, azért itt verett ki a Keeper vitezőrűt. Hallod, ilyen izé, ilyen Le Mans. Le Mans-i verseny, vagy nem is tudom. Hopp, itt, ez annyira nem látszik egyébként, ez ide egy táblát ki kell raknunk. Itt forduljál be, hülye gyerek. Itt az annyira nem hiszem észre sose. Kerem neki gyerekek, mert azért haladjunk, azért egy, ne az legyen, hogy most majdnem azt mondtam, ne csak beszéljünk egy egész részen keresztül, de egyébként tudom, hogy rengeteget beszélek. De hogyha már, ne csak, fater szokta mondani, meg anyám, ne csak a szád járjon, hanem a kezed is. Hogy, ez mondjuk egy szex hirdetés? Ne csak a szád járjon, hanem a kezed is? Lehet, annak is fenni. Jó van, oké. Okay. 18 plusz, hogy volt. 18 plusz. Lányoknak lehet mondani. Tényleg, hallod? Lányoknak. Figyelj, ne csak a szád járjon, hanem a kezed is. Jó, hát ez már egyre csúgyább. Hát hogyan gondolod ezt képet? Jó, hát igazából nincs megállás, gyerekek, megyünk a izéért. Megyünk műtrágyáért, műtrágyáért. Trágyázni kell, utána kapálni, úristen, hát kapálni kell egy játékból. Előre! A szélvédő ez. Figyelj, legyorsulom a izét. Mi a franc azt? Nem fordul be. Jó, egyébként ezek ilyen izé jó. Direkt hagytam a forgalmat benn, mert nem tudom, egy kicsit ilyen feelinget, hogy így lehet szidni őket, tudod, hogy jön szembe, meg mit tudom, dudál, meg minden, legyen benne. Egyébként azt nagyon rüjellem, hogy még a legújabb részben is olyan ilyen sinem mozgó járművek vannak, ugye még
millimétert se tudod odébb lökni. Ez a tipikus olyan, hogy megvan neki ez a pályája, és fizikája nulla, hanem csak gyakorlatilag megáll abban a pillanatban, amikor már majdnem neked menne, picit mozdulsz, ő is mozdul. Ez rettenetes, nincs, nem hogy mesterséges intelligencia nincs, hanem semmilyen intelligencia nincs. Ez tényleg arról szól, hogy egy sírem mozog egy bizonyos tárgy, és tök mindegy, hogy az autó vagy egy fakocka. Ezzel nem vagyok kibékül, ez nekem nagyon nem tetszik, és azért néha így megyünk ide a boltba, mert ez így hangulatos. Na, nagy zsákok, várj, a raklapokat mindig megnézem, az izé, magok. Van ilyen is itt is mag. De ezt nem tudom, nem bírom el. Ez a baj, gyerekek. Ez a baj, hogy ugye csak a keze, izét fogom elvérni, ezt. Műtrágya. Nem magot akartam egyébként, mert a műtrágyáról beszélek, csak az a baj, hogy... Jó, figyelj, akkor vegyünk ebből egy tizet. Egy tizet? Nem tudom. Hát, hogy annyi nem is kellene. Jó, ennyit vettünk. Akármennyi is ez. 2, 4, 6, 8 darab. Hát csak elég lesz, gyerekek. Ideállok, aztán felszórom. Ugye ez 800 liter. Ez kb. Elégnek kell lennie. Főleg lehet, hogy ezt nem is olyan gyorsan zabálja az a gép. Jó. Földobjuk, figyeljünk rá, mert ugye nem tud bugolni, ezelőtt tapasztaltuk. Lehet, hogy sokaknak eszébe jut, hogy lehetne a favágás módot berakni, nem akarom. Ugye ez rettenetesen piti. Rettenetesen sokáig tartó dolog. Csináltuk már, próbáltuk favágás, tök jó feelingje van, meg minden. De annyira nem akarok elrugaszkodni, mit tudom én, vannak ilyen mindenféle bányászat, meg mindent lehetne csinálni ebben, de nem akarok annyira elrugaszkodni a játék normál menetétől. Jó. Aztán egyébként hiába alul kötöd le, akkor is le van ködve ez. Úgyhogy azért kötögetem le. Nem fog csúszkálni, ha jól emlékszem, hogyha így lekötöd, de várjál, ugye lecsütjük az összeset így. És ez valószínű, föl is hagyom a platóra, és onnan fogom megtölteni ugye a műtrágya szórót, mert különben megint elbugoltatjuk, de igen, látod? Le van ködve. Igaz, hogy ahol megy el a spani, nem jól mutatja, de el van ködve. Olyan áll, mint Katiba a gyerek. Egyébként az áll, mint Katiba a gyerek, azt tudjátok honnan ered az a mondás. Az a Kati az nem volt más, mint annak nevezték a régen az ilyen járókát. Kati járóka, az volt a lényeg, hogy belállítottad, és akkor így tudod kapaszkodni a gyerek. És állj be, de úgyhogy nem kell semmilyen szexuális dologra gondolni, hanem áll, mint Katiba a gyerek az a járókába, hogy hú, de jó, áll, mint gyerek a járókába gyakorlatilag. Hogyha úgy van, akkor itt tudjuk lefordítani. Ezt meg utalérjük, vigyább azzá ezt a... Indexel, bazza, mit indexel? Ez nem is volt üzé... Nem is volt olyan dolog. Keresztelődés. Na, gyerekek, ezzel ide már állok valahova. Na, mondjuk. Na, és... Oké, gyerek, oké. Mondjuk ki is mehettem volna, de ennyire bejöhetek a traktorra, és na, megcsináljuk a műtrágyázást, és utána kikapáljuk a nyomokat. De szuper! Gyűnek a varjuk-e? Fáru esnek le, varjuk-e? Figyelj, függőlegesen állt a fárak az oldalát. Nem megyünk körbe. Itt ilyen utakat kialakíthatnék, aztán nem a dzsungulba kéne menni. Tehát azért emtézi, hogy bírja, nem? Na, gyereke. Kettő nyolcvan, jól emlékeztem. És már tudjuk kb. Milyen szélesbe szól. Ó, hát ezt ilyen nagyon lassan szórja a gyerekek. Hülye volt a keeper. Vett egy csomót. Jó, nem bajám. Hát nem gondoltam volna. Látod?
Ha izét a messzet azt úgy szórja, mint a péka lisztet, bazze. Ezt meg ilyen nagyon izébe lagymatagul. De jó, jó van, nincs semmi baj. Nem baj. Marad bőven legalább. Ó, jó van. Figyelj, ezt le tudod rakni, tesó. De minek? Le tudod rakni. Hát úgy autentikus, mert ugye úgy vinné a kereke. Mondjuk jó ide, jó. Elcsesztettem magam akkor. Jó, hát ez bőven elég lesz akkor. Hát, hogy lemegyek én. Jó van, elvileg... nem tudom, hogy a krumplit is ki lehetett a posti, lehet, hogy hülyeség volt a szűk kereket felrakni, mert lehet, hogy a krumplit ezt nem is tudott kitaposni. Jó, hogy felraktuk, később is jól jöhet. Maximum szántásnál kicsit jobban fog. Csau, Steve! Fajnul a buli. És még van ott 924-ünk, tök jó, meg annyi hizév, annyi műtrágyám, mint a sar. Ez nem az van, de ugye oda. Ó, meg lesz messzezve, meg lesz full műtrágyázva, meg is kell kapálnunk. Talán ebben a részben meg is fogom tudni kapálni, nem tudom, hogy hogy működik pontosan. Valamit már régenben csináltunk bele, de nem nagyon emlékszem 100%-osan. Na, erre nem számítottam, hogy ebben ilyen sok marad. Hát azért a messzet az zabálja rejtesen. Az nagyon durva. Érdekes az egész, nem? Nem a legjobb helyen megyek. Kicsit a szobcérébe is kap. Kicsit pétisózzuk a ide fűjjel. És egyébként a szomszéd, de úgy tudsz legjobban kicseszti. És nagyon, nagyon utálod. Jó, leginkább eső előtt. Fogjál egy kis izét, műtrágyát, azt dobáld be az udvarába. Legalább, lehetőleg ne egy hely, vagy ne össze-vissza, hanem ilyen csomókba. Ott körülbelül ilyen ötszörösen fog nőni a fű, azt nem érti majd, hogy mit tudom, mindenhol a fű az ilyen 2 centi, vagy mondjuk 5 centi, máshol meg 30 centi. Ilyen hatalmasra nő, ez tök jó. Nem, nem, mint hogyha próbáltam volna, Isten ment, csak hallottam. Jaja, hallottam ilyenről. Haverom mesélte, tudod? Hát ezekre a kerekekre lehet, nem volt szükség, a főrajban a krumpér mit taposol ki rajt, mondjuk a szárát lehet. Remélem valaki megírja, kipróbálta, hogy ennek a krumpli pörgetőnek ki kell-e, le kell-e vágni a szárát előtte a krumplinak, de szerintem a jól emlékszem egyébként nem. Jó néz ki, műtrágya az olyan, mint a műtrágya. Műtrágya azt tudjátok, egyébként tudjátok miért van műtrágya hiány mostanában? Izé miatt. Mert az is azt hiszem, hogy olaj alapú, mármint fosszilis. Tüzelőanyag kell az előállításához. Na, végeztünk is, nem gyerekek? Szuper. Megyünk be a géppel. Hát, ott maradt egy kis mész, nem számít. Bevegyünk a géppel. Ezt lerakjuk valahova. A zsákokat is egyébként egy helyre össze kell valahova rakni, mert ez eléggé husza. Még mindig a villany. Na, és akkor mennyi zsák maradt? Hú, egy csomó zsák maradt. Jó van, nincs semmi baj igazából. Hát le van spanizva, meg se tudom emelni, tök jó. Kapálni kell. Hát, ez van gyerekek, egy kis kapálás indul. És komolyan, mondom, itt valaki is komolyan, te hülye vagy, kapálni akarsz? Na muszáj gyerekek, kapálni kell. Ezt nem is tudom, hogy működik ez a kapálás. Megmondom őszintén, hogy annyira nem vágom, de szerintem sejtem, hogy hogy lesz ez. És az a baj, hogy a közösségek gomba azt hiszem, hogy nem működik. És ez halál komolyan.
És azt kell erre a forgatáshoz, ugye? Tök jó. Tök jó, hogy nem működik a középségekben ma, de nem baj, semmi gond. Megoldom azt így manuálba. Hoppa, hát ez itt rajta. Várja. Aha. Jó lesz ez. És ez komoly? És nem mondod tényleg, hogy kapász képer hülye vagy? Valóban ez kicsit erős lesz nekem. Várjál, egy kicsit jobban kéne fognom ezt a kapát. Hoppa. Próbálom. Ne rakni való, hogy dőljön. Úgy. Úgy, na erre gondoltam. Oda nézzétek sokább. Jaj, nehogy leesse, hallod, leesik, kiesik a kezébe. Szövőd álljon meg, bazzeg. Na bazzeg, most tényleg kapálják, várjál. Gyom, 94%, megtrágyázott 96%, oké. Okay. Hát, hogy még kell majd egyszer trágyáznom. Jó van, gyerekek. Hát, megkapálom, bazzeg, azért nem úgy van. Ú, te fiú. Ez ennyire nem lehet a hülye. Hallod? Meddig fog ezt tartani? Kéne hajtani egy pár sort, ugye? Te ez mi? Nem mondom, ott is volt, nem? Hány sor krumpling van? Addig kapálnom ilyen nyénye. Mennyi köt, gerebénem? Kopányi? Megszédülsz, tesó? Na jó van, mikor kapáltátok utoljára? Én körülbelül nem is tudom. Most egyébként tudva a trendedek, akkor beszéljünk közben valamiről, mert így nem fog annyira izgalmas lenni nektek, de hát szerintem tök jó. Nem hiszem, hogy olyan sokszor láttatok olyat a Farming Simulatorban, hogy a hülye kapált volna. Na, ez miért nem vágja ki ezt a hülyet? Megvan, mi ez? Izé? Tik húrva, vagy mi van itten? Biztos tik húr volt. Mondjuk a tik húr ez pont ilyen puha fűj. Papsajt azt tudjátok? Mi régen papsajtot ettünk, mint ugye szembe jut, hogy minden random dolog egyébként kapálás közben. Ja, egyébként most izét rendezek, most ilyen házat képzeljétek, házat építgetek, úgymond. Hát, mondjuk úgy, hogy építgetek, inkább azt mondom, hogy így nem olyan régen ugye én megörököltem a szülői házat, azt azon dolgozottok, most csináltam a... Fú, elmondom, hogy miket csináltam eddig, jó? Egyedül, és tök egyedül, arra büszke vagyok, hogy tök egyedül dolgozok rajt. Mármint úgy, hogy semmilyen szakember, hanem teljesen én csinálok mindent, és így nem is rossz meg minden. Igaz, hogy lehet, hogy egy szakember ugye mindent megcsinálna, mondjuk ötöde annyi idő alatt minden, de így meg tök nagy sikerélmény. A Kipro szeret így szívni, tudod. Amit elsőre megcsináltam, az nem volt más, mint kicseréltem a nyilászárókat. De én ráadásul úgy csináltam, megképzeljétek a nyilászáró cserét, hogy ilyen három szárnyas régi faablakok voltak, hát régi tudod, azok a fehér dupla ablakok, hogy kinyitod, azt még egy van, tudod, ilyen összesen 6 szárny van, mert ugye egymás mögött 2 van. Na, azokat kicseréltem, de marha nagyokra, az azt jelenti, hogy ilyen 180 széles, meg ilyen 170 magas ablakokra. Ez kvágod az akkora, mint egy ember, és úgy csináltam meg, hogy ablakfülkeszerűen. Tehát térd magasságba kezdődnek az ablakok, és csináltam ablakfülkét. Tehát, hogy mit tudom én, a kutya oda be tud ugrani, vagy ha akarsz, te is be tudsz ülni. Hát majdnem mindegy ilyen kisebb ágy, akkor ugye ilyen ablakfülkék keletkeztek ezáltal. Ez 2 darab ilyen ablakot raktam egyébként be, a nappaliba, meg a hálóba. Most ahol játszom, ott is itt van egy ilyen nagy... Na, azokat egyedül raktam be. Hát rohadt nehezek, akkor a üvegfelületek, mondod, állat tudod. Még ugye úgy csináltam, hogy ugye kivettem a régieket, kivéstem a falat akkorára. Hát soha életemben nem csináltam ilyen köműves munkát, úgyhogy elég nagy szívás volt, mert nem tudtam, hogy hogy kell vakolni, érted? Hát ilyen zsákos vakolatot vettem, szóval én nem kevergettem ilyen mit tudom én, homok, meg mit tudom én, mi kell hozzá, úgyhogy azt nem is értek hozzá, én nem vagyok köműves.
zsákos vakolatot vettem, de hát azt se értettem, hogy kell vakolni, hogy először mi, nem tudtam, hogy először úgy kell, hogy azért a téglára fölcsapsz egy kicsit, és akkor később raksz föl sokat, nem az van, hogy 50 centi vastagon akarod rakni, úgyhogy elég nehéz volt, meg nem tudtam, hogy kell élt elhúzni, hogy létsz mellett, úgyhogy először is nehéz volt, aztán utána így megmutattak egy-két dolgot, aztán akkor már úgy jobban ment, így jött a haver, aztán mondta, hogy hűlj, erre így csinált, hanem csinál így, és akkor már mindjárt jobb volt, tök jó volt. Tetszik. Itt egyébként szerintem, ja, itt nem lett elültetve. Ú, gyerekek. Aztán izé, majd a végén átnézzük, hogy nem maradt. Ja, azt a két nyilászárót kicseréltem, előtte már ki lett cserélve a bejárati ajtó, az is ilyen műanyagra, ilyen tök jóra. Olyanra lett kicserélve, aminek direkt alul is van üvege, ahol ki tudja nézni a kutya. Ki tudja nézni egy csicu. Csicu az kb. Akkora, mint egy macska, tudod, aztán ki tudja nézni. Na, az lett meg, akkor megcsináltam a belső festéseket mindenhol, a konyhától elkezdve, de úgy, hogy tök jók legyenek a falak, vakolás, glettelés, minden. A konyhától elkezdve a hálóig minden szar. Fú, akkor mit csináltam utána? Csak azért mondom az előzményeket, mert akkor így fel tudjuk venni a fonalat, hogy hol tartok ma. Most egyébként Instára szoktam kirakni képeket erről is, meg minden szarról, hogyha esetleg kövessetek be, nem, most ez furán hangzik, de nem, egyáltalán nem reklám, meg nem, én nem csinálok ilyen izé posztokat, ilyen pénzért posztokat, szóval bekövetsz, akkor ha van kedved, akkor látod a dolgaimat. Személyes dolgokat jobban megismersz. Mit akartam mondani ezzel kapcsolatban? Igen, aztán utána megcsináltam a kerítést. Ugye a régi tipikus, tudjátok, az a vaskerítésünk volt kőalapon, ami alul lemez, fölül ilyen csövek, és akkor abba belefeszítve a drót, tudjátok? Szerintem mindenki tudja, milyen kerítés az. Na, azt szétvágtam. Az alapot meghagytam, a betonalapot, és akkor arra csináltam ilyen léckerítést, vagy deszkakerítést, de olyat, hogy nem függőlegesek, hanem vízszintestek. Azok tök jó, ilyen karámszerű, de mit tudom, 4 vagy 5 léc egymás fölött, és akkor azok futnak végig egész hosszába. Ez nekem itt tök tetszik. Igen, azt csináltam meg. Most csináltam 2 hete az egész háznak a hát vakolását, de nem kellett telibe vakolni, hanem le kellett javítani nagyon sok helyen. Ez milyen szar? Én nem vágja ki. Jó gyerekek, már fele megvan. Mennyi idő van? Szerintem még pont belefér, hogy meg legyen kapálva. Egyébként, ha így végighúznám hosszába, akkor lehet, hogy így kikapálná, így. Úgyhogy lehet, hogy azt csináljuk, hogy megcsináljuk, hogy beakasztal értel, és akkor így végig daráljam. Így valahogy. Hát így megszérültök gyerekek velem együtt. Izét húzunk valami, kihúzzuk a sovat, mi? Igen, azt csináltam, meg kifestettem az egész házat kívülről. Homlokzatfesték, lábozatfesték, meg ilyen szarok, és most már képzeljétek, azt csinálom. Az a terv, lehet, hogy már a hét végén, hogy kisméretű téglával, nem izével rakom le a hátsó kertet, a járdát, meg egy csomó mindent, hanem kisméretű téglával, de rendesen úgy, hogy szépen leragva, és közte ugye farcomok, meg minden, de kisméretű tégla, nem térkő, hanem kisméretű téglával. Nekem az úgy jobban tetszik, mert és egy csomó helyen vissza fog térni ez a tégla minta. Például mit tudom én, lesz ilyen sütögető rész, akkor lesz ilyen pizzasütőkemence, akkor mi a szart akarok még? Az ablak párkányabból legyen, ilyen kisméretű tégla, visszatérjen a házom, mint motivumként. Itt a kocsiba álló, meg ilyen hülyeségek, tudjátok. Aztán most itt ahol lakok, hát szereztem most 500 darab téglát, de még fűzöm a srácot, hogy adjon el még 1000-et. Aztán így veszem meg. Hát tűzépen nem veszem meg. Egyébként nem bontott téglába gondolkozok, hanem újba, de lehet kéz alatt, meg úgy újba, hogy egy csomó helyen ugye nincs olyan, hogy nem ilyen vakolatos téglát kapsz bontott téglába, hanem sokszor csinálták azt, hogy mit tudom én, ilyen régi pajtákat izével rakták össze, vagy sárral, vagy akármi, és akkor nem ilyen vakolatos, tudod, nem kell megtisztítani. És például olyat találtam egy srácnál.
Ez azért jó. Ez meg krumpli már? Vagy miért nem szedik ki le jól? Ott azok az nagyok. Ez nem krumpli, ez gaz. Nagyon nem szedik ki. Hú, gyerekek, még van mi? Hát, hogy tényleg azt kéne, hogy így végighúzom, mert így sose végzöm. Csak ahol elmarad itt meg, akkor így vissza szoktam menni a szolidaritás számod időt. Ja, aztán hogy most ez a terv, hogy hogy a festés után, hogy legyen a lerangol egy csomó helyen, legyen ilyen hátsó. Egyébként úgy van, hogy nekem hogy van egy ilyen hátsó udvar, így a garázs mögött, meg van egy ilyen első udvar, ahol virágok vannak, a hátsó udvar az teljesen legyen leragva, így ilyen módon térkőszerűen ezzel a téglával. Ott legyen ilyen kiülős rész, meg ilyen sütögetős rész. Úgyhogy, ja, úgyhogy nagyon sok. Az a baj, hogy úgyhogy biztos, hogy mazoizmus úgy csinálni, hogy nem hív segítséget senkit. Viszont itt tök jó, mert egy az, hogyha elcseszem, akkor magamat szidom. Nincs az, hogy más, na azt fogom mondani, hogy vaj, de hülye vagy. Meg szeretek egyedül dolgozni, mert általában, hogyha máshol dolgozol, akkor sokszor az van, hogy na figyelj, akkor ezt így kellene csinálni, én így terveztem. Aztán akkor jön tudod a másik, hogy de figyelj, hát nem kellene inkább úgy, hogy ne haragudj, nem, tudod, így mindig jön, hogy te, ez így jobb lenne. Nem lenne jobb, mert én nem úgy akarom, és akkor nem, sokszor nem értik meg, mert hogy nem úgy jobb lenne, hát miért nem úgy csinálod? Mert úgy nem azért, mert én úgy akarom, értitek, hogy sajnos ez, nem, senképpen nem akarok vitatkozni, így lesz, úgy lesz, hogy én elterveztem, hogy megálmodtam azt. Persze ők csak segít, de akkor is, hogy vannak ötleteik, és ez nem biztos, hogy jók. És nem értik meg, hogy én miért úgy akarom. Mert ők nem látják nem bele a fejembe, és mindig magyarázkodni kell minden, tudom én, fél órában, hogy miért úgy van. Úgy azért udvarító is lennek. Gyerekek, bazze, kapálok kézzel, hallod? Nem mondod. Most így húzom ám. Kezdek szédülni, tudom. Most kiszövök, kezdek szédülni. Jó, már nem sokba vissza lehet, talán már szédit meglátjuk. Oda nézni, milyen szépen kikapáltuk. Azért, hogy arra vagytunk el, érted? Nem nagyon akarja kiválni. Bazze, azért, ja, itt még jó van, itt még nincs. Itt meg nem nőtte föl, gaz. Nem ugyanakkor lett ültetve, valószínűleg föl fogja rölni, úgyhogy hát, hogy végig is kell menni ott is. Hallod, föcsög álma íze, földre hallod? Hátrafele fut a hülye. Egyébként ugye lehet venni, nem muszáj gyomírtóznod neked. Lehet venni gyomlálót is. Mármint olyan gyomlálót, hogy ilyen gépit. Szóval nagyon akarod azt is tudod csinálni. Jó, már nem sok van vissza. Hát ezt már gyorsan ledaráljuk. És akkor vége lesz a résznek, srácok. Ezt már nem hagyom itt, jó? Nem tudom, kb. Ugye késve indítottam az órát, úgyhogy egy picit késünk. Lehet, hogy egy-két percet, de ilyen 5 percet többet ne késünk részenként. Az a lényeg. Sőt, még lehet, hogy bele is férünk, nem tudom pontosan. Kicsit késve indítottam az órát, már 50-60 lehet, hogy pár percet. Baszik, de miért nem vágja ki se a helyen? Lehet, hogy hülyeség ez a húzás módszer, mert így meg egy csomó helyet behagyja. Mert ugye a kapálás az jobb volt. Akkor itt is behagyta. Hát micsoda bunkád végzel képet, de miért hagyja be? Azt nem vágom. Hát pont most hagyja be, érted, amikor idővék. Van lejár a műsoridőnk. Figyeled! Ezeket nem viszi ki. Fejjel nem pörögök akkor, se komolyan. Ha, most ez kicsapta. De ezt figyeld! Nem hajlandó. Valamiket egyszerűen nem visz ki. Ezek lehet, hogy mondjuk ilyen füvek itt maradtak, ugye? Mert az nem máshogy is néz ki. Aha. Jó. Lehet, hogy ugye nem ért össze a szántás, vagy valami ilyesmiből kifolyólag. Jó van.
Majd még úgy is kell itt kapálni szerintem, hogy ő a többi. De közben elbúcsúzó akkor. Tehát ezt nem viszik. Valamiket nem viszik. A kapa. A gyomírtás az valószínűleg jobb lenne. A gyom ugye 26% meg mindig írja, ott van. 17%, 12, 5, itt már tök jó, 10. Azért van, marad benne, de... 6%, jó, de 100%-ról indultunk. Na jó, lerakom a szárszámot, és akkor nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Hát innen folytatjuk, hát remélem, hogy tetszik. Ugye, rálépek, aztán orba vágni. Remélem, hogy tetszik a sorozat, ide teszem azt, vagy levosom. Figyelj, még ez is koszosodik, az a beszarás, hogy a nyele koszos lett. Tök jó, azért meg van csinálva nagyon. Szanaszélye vagyok mindent, mi? Én akartam támasztani, de nem akarja a jót. Mert beleesik. Ugye vigyük be a keresztbe, mi? Ide, és porheltre rátámasztod a gyerekek. Nem, az a baj, látod, nem támasztódik oda. Egy kicsit zavaró. Kredencre se lehet levenni, nem ezeket, azt nem lehet. Jó van gyerekek, köszönöm szépen a figyelmet. Folytatjuk innen, nézzük meg, krumpli föld az már egész kellemes. Hát ott is ugye majd ki fog nőni, aztán ezt ami lesz gyerekek, kipörgetjük, összeszedjük, aztán eladjuk, aztán meg a maradék fát kivágjuk. Az a baj, hogy ugye még a fákat ki tudjuk vágni, meg a krumpliból, ami pénzünk lesz, aztán máshonnan igazából nem nagyon tudunk pénzt csinálni, csak ezt a vetésforgót kellene minél hatékonyabban, meg meg kellene nézni következő rész elején, hogy mennyibe kerülnek a földek, hogy mégis honnan tudnánk rá akasztani pénznek, hogy úgy meg a következő részben ugye sorskártya is lesz. Na, jók legyetek, vigyázzatok magatokra, köszönöm a figyelmet, dobjatok egy lájkot, ha tetszett a videó, csácsomi csőtészta!